Kedves pasztelrajongók! Ebben a videomagazinban arról lesz szó, hogyan lehet egy képről, egy fotóról egy sokkal színesebb, élénkebb, színpompásabb festményt készíteni. A pasztellezés, festés alapszintjén ugye azt nézzük meg, azt tanuljuk meg, hogy hogyan lehet minél valósághűbben, realisztikusabban lerajzolni, lefesteni azt a képet, amit a fotón látunk. A következő szint az, amikor már a fotót egyre inkább csak mint referenciát használjuk ahhoz, hogy abból kiindulva megcsináljuk a saját alkotásunkat. Ennek ugye több módszerre létezik, az egyik például az, hogyha több fotóból kombináljuk össze a témánkat, vagy megváltoztatjuk a kompozíciót, vagy megváltoztatjuk a színeket. Ebben a filmben ez utóbbiról lesz szó. Nézzük akkor a referencia fotót, amiről ez a festmény készülni fog. Ezt azért választottam, mert nagyon megtetszett a téma, tehát ez a mediterrán utca részlet, maga a kompozíció, hogy ez az utca kanyarunk, az épületekkel, ez nagyon jó. Viszont a színei azok nem igazán szépek, nem olyan élénk, vidám, napsütötte színek. Inkább azt mondhatnánk, hogy olyan szürke, tompa, kicsit unalmas színvilág, végig ezek a fakók, kerek, barnák, szürkék uralkodnak. Viszont emiatt tökéletes alanya annak, hogy kipróbáljuk a színezést. Tehát, hogy hogyan tudunk egy ilyen szürke képből egy szép színes festményt alkotni. A következő rész, amit csinálni fogok, az a baloldali két épület. De hát kitettem a fotót is magam elé, hogy lássam, itt látjátok. Kicsit csillog ugyan a kamerában, de azért nagyjából lehet látni. Néhány krétát kiválogattam ehhez az épületrészhez. Egyrészt ugye, hogy van ennek egy ilyen alapszíne, ez a barnás okkeres, tehát válogattam ide ilyen színű krétákat, ilyen okkereseket, meg ilyen barnásakat, meg ilyen világosabb színeket is. De mivel színesíteni akarom, ezért már most az első rétegnél bele fogok húzni színesebb foltokat is. Úgyhogy ehhez ide készítettem ilyen pirosat, egy ilyen lilás barnát, aztán készítettem ide narancsot, készítettem ide egy ilyen téglavöröset, tehát már ezekkel elkezdek most színesíteni. Amit még előzetesen néztem, hogy van itt ez az erkély rész, ugye itt ez a forma, hogy ez még jobban kijöjjön már az elején, ezért a fotóval ellentétben nem ilyen szürkésre fogom csinálni, hanem az elején egy ilyen szürkés zölddel, ez a pannonkoló készletéből származik, az a neve azt hiszem, hogy szürkés zöld, lényeg az, hogy van benne egy kis zöld árnyalat, és akkor jobban ki fog emelkedni a síkból, mint hogyha egy sima szürkével csinálnám. Neked színesebb is lesz. Tehát előzetesen ezeket választottam, ezeket a színeket, persze ez menet közben még alakulhat, de ezzel az első réteget mindenképpen föl lehet rakni. Ha már így bereklámoztam ezt a zöldes szürkét, ezért most nézzük meg, hogy működik. Tehát az egy nagyon fontos dolog, hogy lehet, hogy van egy elképzelésed előzetesen, aztán a papíron kiderül, hogy az működik-e vagy nem. Az elején kiválogattam ezt a színt, ez konkrétan a narancs színnek az sötétített változata, és hát az a jó benne, hogy narancsos, de nem annyira nagyon-nagyon élénk. És akkor most megnézem, hogy ez hogyan illeszkedik abba, hogy itt most elkezdem színesíteni ezeket a felületeket. Hát szépen beleillik az eddigi színekbe. És nem is világosítja ki túlságosan. Most ugye játszom egy picit ezekkel a színekkel, hogy jól működnek-e, amit előzetesen elgondoltam, illetve kiválogattam. Jó. Na most akkor nézzük meg, hogy ez hogy mutat. Igen.
Most mutatok egy olyan dolgot, hogy sokszor szinte ugyanazok a színek vannak különböző névvel ellátva a különböző készletekben. Tehát amivel az előbb dolgoztam, ez a pannonnak a narancs színe, egyel sötétítve. Ez pedig a Rembrandtnak az égetett szénája, annak nem az alapszíne, hanem az egyen világosított színe, de hogyha most ide behúzom ezt a színt, akkor nagyon-nagyon hasonlít az előbbi narancshoz. Hát egy picit sötétebb, egy picit kevésbé narancsos, de nagyon-nagyon hasonló. Ezt ugye azért mutatom, mert nem kell feltétlenül mindig az összes színt megvenni, hanem nagyon sokszor lehet találni ilyen hasonlóan működő színeket.